csinálhatjuk. Na. Hát igen. Na. Sziasztok, srácok! Sziasztok! Én vagyok a Disco Bully. Én vagyok a Lucky. Én vagyok a Banana. Király vagyok. Oh yeah! De szép király! Kogoda! Hol van bűsje? Itt van. Hirtelen nem vettek észre. Az hogy? Nem hiszem el, hogy ki tudtam volna dobni most. Olyan, én koronámat nézd, még ráérek. Igen. Nézem a koronámat. Én benyomom! Én hallott gugással is. Megnyerted. Gugással is át lehet emberek rúgni. Én már sikerült nekem. Nekem a mítikus van bár. Lesz nyom. Hát, mondja, Desznyó. Köszönöm, hogy disznó vagyok. Azt mondta, hogy disznó. Én azt mondtam, Desznyó, mondta, köszönöm. Én azt mondtam, hogy disznó. Én nem mondtam, hogy disznó. Azt mondta, köszönöm. De nem úgy, most ezt az élet nehéz lesz. Hát de, ahogy igen. Egy ilyen kicsit homályos. Jó hangom! Ukadjál meg akkor! Nekem eltalált a kocka, de nem victel sem. Tényleg eltalált, csak hogy lőttem egyet. Azt nekem jött oda elém, azt nem, el se találtak, nekem jött oda elém, előttem megállt. Hallod? Valamikor eltűnik. Nálad is volt már olyan? Rohadjál már meg, kislány, hogy rámuggasz. Na, de jó. De ember, miért tűnnek el amúgy a kockák, ha néha? Nem! Pedig kettőt is kilöltem majdnem. Téged, meg egy kislányt kilöltem, azt tuti. Kilöltem egy kislányt. Fúj, gyere Gábor, gyere! Gyere! Mi? Gyere, ezt nem Nem bírtam. Nem sikerül nekem. Köszi, hogy megbukhattalak tégedet. Én király vagyok, királynak születtem. Még egyszer. Igen! Ne! Én átugrok! Most már nem halok meg! Jó! Átugrottam! Semmivel, kitöltem fel az blokkot. Jó! Szű! Ennyit érsz. Ó! Tökéletes volt. Eddig egy, de úgy nem besázunk, igaz? Ezután majd Ha nem akarsz, akkor nem akarsz. De nem mondd el! Én nem mondd le, te. Az a Beciára. Vagy izé leszek. Nem eszőm leszek, vagy izé leszek, nem mondhatom el. Azt hogy kiütöttem. De Bebius! Én benyomom a rugás helyett a labdát, de miattad az egész? De benyomtam most labdát a rugás. Hát nem, csak majdnem bekakiltam. Hé!
Mi ez az anyáknapi versed? Nem. Akkor mi ez? Kié? Mi? Sigás, síros, picsogos! Már csak ketten van. Ja, hát. De látom, hogy könnyed. De ütötték ki engem. Én nem gólad vissza. Ja, tényleg választani kell. Teljesen kiment már a fejemből. Ugye vagyok ma Deven, nem mondom. Mítikus skin. Lényni vágy. Ember. Mindjárt. Jó. Kindertojást. Kaptam. Kőkeményre fagyott. Oh. Add ide, megnyitom a gépezetet, mert... Bianca! Kell egy pofon? Hangosabbra kell. Tudom, azt ma belettem a gépbe. Jó. Akkor a nadrág az jó lesz holnapra. Neked nem jó holnapra a nadrág. Nekem? Igen, mert tegnap húztad, nem? Húztál. Tegnap. Hoppá, aztán, jaj. Hova tűz a tojásom? Wow! Mi? Mi? Ha 149-es összegyűjtök, akkor lesz majd egy speciálom. És említek nem tűnik el. Majd végem. Meg akarsz halni? Fúj, hallgass meg, ősi ellenségem! Én nem mizikusa vagyok. Büdös vagy! Büdös voltál. Mi a véleményed? Büdös voltál! Ő vagyok a tőbaba király! Megyünk cirkuszba, mert itt egy bohóc, a cirkuszi bohóc. Jó, azt is kilőttem. Már csak ketten vagyunk ebben a bohóccal, Pennywise-szal.
Inni. Wow. Ez nem, De mi is te választasz kint? Bios, te választasz kint? Itt elmúltakat teszel bele. Biu! Inni. Láthatatlanságot a felejtsd el, nagyon dorító! Mi a baj? Esküvéletlen volt. De azt hittem, nem fogjuk eltalálni, mert általában kancsak lenni. De nem bírom, mert... Tudom, még fog jönni. Nem tudom, mert én nem tudok ugrálni vele, úszol. És! Adod! Megmentettem most az élet. Muszáj eldobodna. Gyerekek, mi történtek veletek? Mi? Én nagyobbat tudok. Hát már ilyen direkt hangosat csináltam. Behánytam majdnem. Igen, jó, nem. Aha. De meg néha nem. Megint kiakadásni hókusz-pókusz. Hókusz-pókusz, jam-jau. Ó, de átment a... De mit csinál? Szimatolod a földet. Miért a pokolba szimatolod, túl meleg van. De a cipőd is piros. Na, megdobták pirossal. Amúgy alattad itt zöld van. Oh. De akkor miért vagy ilyen fogyadékos? Nem, onnan kisétálok! Te melyik ugást használod? Én a vizest. Te? Te? Én belemegy! Ez ad megnyerte. Mi van? Mit ad? Most választhatunk skint. Én tudom, mivel leszek már most. A speciál skin. Gondolom te is, igaz? Na, én meg is vagyok. Na, siess! Meglátod, milyen menő skinnel vagyok. A kreátor skinnel nem lehet, az a legritkább skin, az legértékesebb.
Látod, én mi vagyok? A hada az nem speciál, a speciál. Pancsere! Oh! Kettőt kiejtettem volna, de... Gyere! De te akartál kiejteni engem, neked szabad? Te mondtad, menjek. Hát nem csinál. Véletlen volt, esküszöm az is. Aztán most mellé fogok menni, általában mellé szoktam. Most komolyan vicceltek vele, mekkora bancsereket! Én meg élt! I'm a Batman. Gyere Gábor, gyere! Mindjárt megverünk tégedet, én mondanánk. Miért fognak kapcsolni, ne zavarjanak? Gyere Bius, gyere! Megverünk most téged! De most hogy kis nápoltalak már, nem? Tényleg, várj, állj meg! Megnézem. Gyere. Hegyed magad, te okoska! De mindig őt dobják. Tudod? Hagyjál meg, te okoska! Megúsztad, te okoska! Én tudod ki vagyok? Én ki vagyok, tudod? Én Zeus fia. Vagy démon fia. Démonnak a fia vagyok. A halál! Tudod, van a kacás film is. Igen. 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 Úgy jogos. Meg van az a halottak temetője, vagy mi akarnám a filmnek. Az is hógolos. De hova tűntél? Ja, azt hittem, a kiestek. Jaj, ne! Ja, ne, én most ki magam! Én hamar kiestem, mert lenyomott tőle a blokk. Elkapod! Mellé! Gyere ide! De miért bűzölök? Okosra. Oh, Dios, baby! Csak az ássávot úgy hívják, hogy halál. Itt van a kazázsák, a másik. Ott, a szürke ruhás. Azt öljük meg gyorsan. Öljük meg gyorsan. Csak én valósi vagyok, meg te, igaz? Van ilyen sok olyan halálos film, ilyen horrorfilm, amikben vannak ilyen kaszások.
ilyen kaszásfilmek, még több is. Több 100 darab kaszásfilm is van. Hát, én már láttam több ilyen kaszásfilmet. Van nekem 8. Én párnak nem is jegyeztem meg a nevét. Ó, fölmaradta! Én párnak nem is jegyeztem meg a nevét, te. Szóval, tök mindegy. Tök 8 nekem. Ember! Szóval én 100 millió film van ilyenekből. Oda kell, hogy elbeszélgetünk. Hú, mi itt szépen elbeszélgetünk amúgy. Úgyhogy ezek a horrorfilmek veszélyesek is lehetnek. Már lehet választani, hogy skin halkasz. Én a legjobb skint választom, azt tuti. Ja igen, az izét akartam választani most igen, ezt akartam választani, ez nagyon menő speciál. Választottál? Kíváncsi vagyok, te mivel leszel. Ez nagyon menő. Egyben speciális. Nem tudom, mit mondja, ilyen Mr. Beast. Ja, ki a dinamita? Ő mitikus skinnel van. Ez van Mr. Beast-tel. Nem démánt. Ez van másmilyen. Egy ilyen füstölös. És egy speciál. De az régebben nem, az legendary volt, képzeld el. Aha. Speciál a legjobb. Na, ki is dobtam dinamitkon a bombát. Itt kezd a dolgom. Hova estél? Megnézte a tájat lent? Jó volt, megnézte a tájat? Hűvös volt? Vagy 3-at játszunk le? Akkor... Ja, 2 még. Hát... Hangosabban! Ó, ott engem én kikező is. Spongyabob, kocka, lága, Spongyabob, kocka, Spongyabob, kocka nadrág. A lófejű és a Mr. Bean malom. A fogyadékos pávián. Lópirosságú pávián. Olyan van. Az a páviánnak a neve. Pirosságú pávián. Egyszer mondta az Ivánnak Margo néni, az utázásra mondja, hogy Ivánnak Margo néni. Minden úgy repült ki, mint Batman, de pirossággal, mint a pirosságú pávián. Mit csinált már az Iván, nem tudom, hogy lesz itt, hogy úgy repülsz, mint a Batman, de pirossággal, mint a pirosságú páviánok. Én meg téged. Mi a baj? Ó! Láttad? Láttad? Milyen 3200?
Már mindjárt ő sincsen. Ádi eltörte mámor dolgomat. Mindig beleugott fájó mindig. Neki és az igével, hogy bam bele, eltörte most az út. Nem tudom, de mába. Igen, de én nem tudom, hogy kaptam, mert talán még ja, de voltam tessin. Most rá volt menni. Nem tudom, miből kaptam, pedig futottunk egy iskolakört, fociztunk. Már csak egy kört, igaz? És talán meghalunk. Mi? Mi? Nem is igaz! Melyik? De már megcsináltunk 3-at, ne hazudjál! Nem, már 3-at csináltunk előzőnek, amikor mondtad, hogy... Igen! Te már elfelejted? Itt volt egy Barbie skin. Te szereted a Barbie-t? Miért nem abban vagy amúgy? Ó, nem bírtak kiütni. Itt a Barbie-nak a felesége. Az, ahogy is hívják? Igen, benne ott van. Hé! Melyik tud ki engem? Ken volt az? Rohadjál meg! Gyere, Gábor! Möbius! Érted, futok! Bazd meg, jön egy... Azt jött írva a pólójára, hogy Ken vesző májas. Kenő májas? Keneres májas.